Maite Peróni, Molnár Ilona. William Lévi, Posta Viktor. További magyar hangok. Szórádi Erika, Andrész Kati, Kisfalvi Krisztina, Orosz István, Círják Csilla, Bókai Mária, Kajtár Róbert, Makranci Zalán, Rancsó Dezső, Rátonyi Hajni, Zöld Csaba, Madarász Éva, Herman Lilla, Halász Aranka, Seres Dániel, Talmács Márta, Kerekes Andrea, Renát Zoltán, Kelemen Kata. Árva angyal. Jaj, biztosan boldog leszel, megölelheted és megsimogathatod. Itt van a picit. Hol van? Jaj, jaj, a kis Juanito. Jaj, drága szépségem. Jaj, végre a karomban tarthatlak. Mesélhetek és énekelhetek neked végre. Ugyanúgy szeretlek, ahogy régen, ahogy mindig is szerettelek téged. Az egész világom a tiéd. Jaj, kis szépségem. Jaj, gyönyörű kisfiam. Nagyon hiányoztál, nagyon-nagyon-nagyon. De figyelj csak, már senki és semmi sem választhat el. Tus ojos me llenan de canto. Por ti. Üdv, hercegnőm! Ajándékot hoztam. Magától nem kell semmi. Távozzon! Távozzon a szobámból és az egész életemből! Kérem, menjen el örökre! Én csak szeretnék hazamenni, és többé nem akarok magáról hallani. Soha! Még egyet kérek. Azonnal, uram. Nem, ezt nem értem. Nem fér a fejembe, minek köszönhető ez a hirtelen változás. Jaj, Mari, jaj! Csúj, de örülök, hogy itthon látlak. Jaj, Pajti! Szia, Ocsmin! Nincs semmi baj, kicsim. Nézd csak. Na, kit hoztál magaddal, Pajti? Több kedves látogatód jött egy egész csokorra való, drága Mari Csúly. Mari Csúly, örülök, hogy ismét itthon lehetsz. Jaj, Rosszi, jó. Örülök, hogy ilyen jól vagy és boldog, édesem. Jaj, Onélia, köszönöm szépen a fogadtatást, köszönöm, Rosszi, jó, tényleg. Tudjuk, hogy kissé késő jöttünk rá, de ezt a találkozást nem halaszhattuk már tovább. Jaj, én örülök, és Maita? Maita nem is jött el? De igen, itt vagyok. Szia. Szia, Mari Csúly. Ez itt a tiéd. Én magam csináltam. Jaj, annyira örülök, hogy jobban vagy. Tudod, mi ez? Hát ez olyan, mint valami levél, vagy ilyesmi, nem? Ezt honnan tudod, Mari Csúly? Á, nos, csak meg kell nézni. Azt írtam, hogy nagyon örülök, hogy jobban vagy. Nagyon szeretlek, Mari Csúly. Jaj, kislány. Drága kislány. Hát akkor, már újra szeretsz engem, Mari Csúly. De hát én mindig szerettelek, Maita. És örök életemben szeretni foglak téged. Mert szeretlek és szeretni foglak mindig. Még egyet kérek. Igenis. Kérem, azon. Duplát. Találd ki, hogy hol vagyok, és hogy kifojtja a bánatát italba. Yeah.
hogy szépeket, szépségem. Üdv, hercegnő. Ajándékot hoztam. Magától nem kell semmi. Távozzon. Távozzon a szobámból és az egész életemből. Kérem, menjen el mindörökre. Csak virágot hoztam. Tudom, hogy szereti. Kérem, fogadja el. Távozzon. Távozzon mindörökre. Jaj, tényleg ocsmányul viselkedtem. Nem volt szép, hogy eldobtam a virágot. És ha rajtam múlt volna, még steppelek is a virágaim. Jaj, de minek szórokozik velem? Mit hoz virágot, ha közben Anna Juliának udvarol? Az ápolónőknek, a betegeknek, a doktornőknek, mindenkinek, aki nadrág helyett szoknyát hord. És nem akar más, csak kiélni a szenvedélyét. Nem, elég bajom van Juan Miguellel. Még egyet kérek. Elnézést, uram, de már épp eleget ivott. Nem. Inkább hívok egy taxit, menjen szépen haza. Nem, nem. De igen. Adjon duplát. Kérem. Juan Miguel. De örülök, hogy itt látlak. Ugyan édesem. Szépen hazaviszlek, vagy inkább te gyere hozzám. Jó? Anna Julia. Anna Julia. Ne csináld már, Juan Miguel, menjünk már haza. Anna Julia, engedj el! Engedj nem el, Anna Julia! Nem szeretnék könyörögni. Engedj el! Látom rajtad, szeretném megismételni a múltkori estét. Engedj el, elég volt. Elég na, volt. Ugyan édesem, gyere már, gyere! Gyere már! Na, gyere, gyere! Na, hát, talán egy darúval el tudnád mozdítani. Hagyj békén! Légy szíves! Ne nyikálj már! Na, légy gyere! Szíves, én. Mi van ugyan veled? Már. Ez egyre viccesebb lesz, úgy látom. Gyere már, Juan Miguel. Tiene hablar si mi voz la confundes con el aire otra vez caminando hasta encontrar si el amor es un lugar que el destino me ha escondido por burlarse. Soha egy férfi sem udvarolt még ennyit nekem. Én is nagyon boldog vagyok, ha csak megpillant. Megdicsér, hogy csinos vagyok. Az imént is olyan szépet mondott, hogy bármely férfi szerencsés lenne vele. Este megismételhetjük a múltkori éjszakát. Engedj már el! Miguel. Boldogok leszünk szerelmes. Anna Julia, ez nem igaz. Nem igaz, soha nem feküdtünk le. Csak becsaptál engem, jól tudom. Elkábítottál valamivel, és elvesztettem az eszméletemet. Nem tudom, hogy mi történt. Jaj, édesem, menjünk már, ne csináld már. Rosszul vagy, Anna ezért Julia, nem tudod, jól tudom, hogy mit beszélek. Ugyan, ide, nagyon sokat pontosan tudom, már. Hogy mit beszélek. Kettőnk között ugyan, nincs semmi. Ugyan, ne csináld érted, semmi. Mit akarsz a bátyámtól? Azonnal jöttünk, ahogy hívtál, minden rendben. Már megint mit akartál? Mit akarsz a bátyámmal? Jaj, ne mondd nekem, hogy jöttél megvédeni szegény kis réteget. Nem azért jöttünk, mert a bátyám megkért, hogy jöjjünk el érte. Bár őszintén szólva nem hittük, hogy egy kocsmában még egy vipera is rátámadhat. A váratlan társasággal nem számolt barátnőnk. Ó, ez csodálatos. Úgy látom, ezek minden zűrbe belekeverednek. Jaj.
Ne. Isten óvja az istenektől. Folyton üldözöd a bátyámat, és mindenféle históriákat kitalálsz. Nem találok ki semmit. Micsoda, olyanokkal állsz elő, amit te magad sem hiszel el, és aztán elvárnád, hogy mindenki azt higgye, hogy te voltál az áldozat. Jaj, ne legyél már ilyen ostoba, Rossi. Én vagyok az ostoba. Rossi. Ide figyelj. Egyetlen ne ostobás le. Próbáld meg még egyszer, és megnézheted magad. Júj. Próbáld csak meg újra, és megnézheted magad. Gyerünk innen, Rossi. Abból nem eztek, nem mentek ti sehová sem. Mert van pénzetek, jobbnak hiszitek magatokat, azt hiszitek, hogy tiétek a világ, és lenézitek az ilyen szegény ördögöket. Menjünk már, ne is figyeljetek! Meglátjátok, meglátjátok! Jól van, elég. Mi az, hogy nem kell rám figyelnetek? Meg fogtok hallgatni engem, és nem csak ti hallgattok meg, hanem mindenki, Hanna aki ma este idejött. Mindenki meghallgat, aki idejött. Engem nem hallgattak fel. Figyeljenek, ez a férfi, akit itt látnak mellettem, nem régiben ugyanúgy ivott, ahogy ma itt iszik. Becsapott, elcsábított, azt mondta, hogy csak engem szeret, és senki más. Hazugság, ez hazugság! Elég. Nem szeretlek. És mindig azt mondtam, hogy csak egy valakit szeretek, Maricsújt. Aki most jelen van, hisz nekem, mert így igaz. Szerettél. És nem válasz fel mások előtt, mert szegény lány vagyok. Szegény, egyszerű alkalmazott. De hiába tagadod, mi ketten szerettük egymást. És itt én vagyok az egyetlen áldozat. Megőrültél? Nem őrültem meg. Soha nem hazudok. Soha nem hazudok, ez az igazság. Juan Miguel Saruman a magáévá tett. És most letagadja, mert nem vállalja a felelősséget. Ha nem érezné többnek magát. Nem tagadná, hogy az övé voltam. Na jó, elég, hagyd abba! Nem tagadná! Hallgass már, nem fogsz többé a bátyámmal szórakozni, hiába is akarod demonstrálni, megértetted? Na menjünk! Elég, Rossi, kérlek! Láttak, mit csinált velem? Ne obégas! Óvatos, óvatos! Fogjál be! Balond! Balond vagy! Már lement a függöny, elég már hagyd abba. Ez bizony nem jött be, mi?